A Whirlpool Power Clean technológiájának és harmadik evőeszköztálcának köszönhetően az alsó kosarakban akár 80%-kal jobb a helykihasználás. A Power Clean funkciónak köszönhetően nincs többi áztatás, súrolás, kézi előmosogatás. A Power Clean használata nem igényel többletvíz felhasználást. Helyezze a szennyezett lábosokat és edényeket az alsó kosár hátsó részére, és a nagynyomású fúvókák a legmakacsabb szennyeződéseket is eltávolítják. A Power Clean az alsó kosár hátuljánál található. 32 nagynyomású vízsugár fúvókát jelent, melynek segítségével könnyedén eltávolíthatja a ráégett szennyeződéseket a lábosokról és edényekről. A hatodik érzék technológia érzékeli a szennyezettség mértékét, és ehhez állítja be a vízsugarak erősségét. A többi edényt a gép normál ciklus szerint kezeli, így edényei nem károsodhatnak. Ennek a kombinációnak köszönhetően a normál és kényes edények, valamint a leégett lábosok együtt mosogathatók el. Az eredmény 100%-os, tökéletes tisztítás, makulátlan tiszta edények.